Miért merül fel újra és újra, hogy a tudomány is csak egy hitrendszer? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon arról beszélünk, miért mondják sokan azt, hogy a tudomány is csak egyfajta vallás. Kérlek, maradj velem, utána pedig oszd meg a gondolataidat a komment szekcióban. Ez az érv, miszerint a tudomány is csak egyfajta hit, olyan, mint egy visszatérő hullám a parton. Időről időre felcsap, néha csak halkborajlással, máskor hangos becsapódással. Vitákat kavarva maga körül. Nem új keletű dolog ez. Már a 20. század első felében is voltak, akik a tudományt a modern kor papikasztjának látták, a kutatókat pedig a fehér köpenyes főpapoknak. De miért tűnik sokaknak mégis úgy, hogy a tudomány ugyanúgy hisz, mint a vallás? Nos, ennek több oka is van. Emberiek nagyon is. Az egyik ilyen ok a látszólagos hasonlóság. A tudományos rendszer, a vallás is az. Mindkettőnek vannak szabályai, szakértői, saját szókincse, és látszólag zárt világokat építenek fel. A laikusnak sokszor úgy tűnhet, hogy amikor egy fizikus a kvantumállapotokról beszél, az nem kevésbé misztikus, mint amikor egy pap a Szentlélekről szónokol. De ez csupán a külső forma, és a forma nem mond el mindent a tartalomról. A másik gyakori félreértés abból fakad, hogy a tudomány is használ előfeltevéseket. Ilyen például az, hogy a világ megismerhető, vagy hogy a természet viselkedése törvényszerű. Ezek valóban nem bizonyított állítások, hanem kiinduló pontok, amelyek akkor igazolódnak be, ha működnek. Ha nem működnek, akkor a tudomány egész egyszerűen áthangolja magát, ahogy azt tette már korábban is, például az éterelmélettel, vagy az 1920-as évek előtt az abszolút téridő fogalmával. Sokan azt is sirálnezik, és jogosan, hogy a tudomány sokszor elitista, beavatottságot igényel. Való igaz, a kvantummechanika vagy a relativitás elmélet nem épp konyhakész tudás. De ez nem valamiféle szándékos elzárkózás. Egyszerűen arról van szó, hogy ezek a területek annyira összetettek, hogy idő és erőfeszítés kell a megértésükhöz. A gond nem itt van, hanem ott, amikor a tudósok nem tudják vagy nem akarják közérthetően elmagyarázni a felfedezéseiket. Ekkor jön a félreértés, az ők biztos csak úgy hisznek benne, mint más a Szent Könyvben, típusú gondolat. És van még valami, amit nem lehet figyelmen kívül hagyni. Az emberi természet szeret struktúrákat keresni, kereteket, amelyekbe kapaszkodhat. A világ zavaros, az információ sok, az igazság néha elérhetetlen, és ilyenkor az agyunk hajlamos azt mondani, oké, ez is csak egy hit, mint a többi. Ez egyfajta kognitív egyszerűsítés, de ettől még nem lesz igaz. A tudomány néha hidegnek, érzelemmentesnek tűnhet, szemben a vallás melegével, közösségi élményével, de ez is torzítás. A tudomány mögött ugyanis emberek vannak. Kíváncsi, szenvedélyes, hibázni képes, de mindig tanulni vágyó emberek. Ők nem hívők, ők keresők, és ez a különbség mindent megváltoztat. Szóval, amikor valaki azt mondja, hogy a tudomány is csak egy vallás, érdemes megkérdezni, valóban ugyanarról beszélünk, vagy csak úgy tűnik, mint amikor egy mikroszkóp és egy távcső ugyanúgy kinéz, de teljesen mást mutat. Hogyan működik a tudomány, és mi különbözteti meg a vallástól? Ha valóban olyan hasonló lenne a kettő, akkor hogyan lehetséges, hogy az egyik az okostelefonodat adja a kezedbe, a másik meg egy több ezer éves mítoszt mesél újra? Amikor megpróbáljuk megérteni, hogyan működik a tudomány, valójában azt vizsgáljuk, hogyan gondolkodik egy olyan elme, amely nem csak kíváncsi, hanem képes is leellenőrizni önmagát. A tudomány nem egy mindentudó könyv, inkább egy önmagát folyamatosan átíró jegyzetfüzet, amiben minden új megfigyelés után újra kell fogalmazni a korábbi fejezeteket. A tudomány legmélyebb alapja egy egyszerű, de kíméletlen elv, falsifikáció. Ez egy menő szó, ami azt jelenti, minden állítást csak akkor fogadunk el, ha elméletben cáfolható. Vagyis, ha nem tudod elképzelni, milyen adat
milyen mérés mondana ellent egy állításodnak, akkor az nem tudományos. Pont. Képzeld el, hogy valaki azt mondja, itt van ez a láthatatlan sárkány, aki forró leheletével melengeti a pincén falát. Rákérdezel, látható? Nem. Hőmérhető? Nem. Hallható? Akkor bocs, de ez nem állítás, ez mese. Szép lehet tudományos módon hozzáférni. Most nézzünk meg egy valódi tudományos példát. A részecskefizikusok évtizedeken át azt állították, léteznie kell egy Higgs-bozon nevű részecskének, és a tömege nagyjából ezen és ezen az energiatartományon belül lesz. Ez nem volt hit, ez jóslat volt. Azt mondták, ha igazunk van, akkor a Nagy hadronütköztető nevű gyorsítóban elő kell jönnie egy ilyen jelekből álló eseménynek, és mikor megtörtént, bum, ott volt. Ha nem lett volna ott, akkor az egész elmélet ment volna a süllyesztőbe. Ez a tudomány másik nagy ismérve, önkorrekció. Ha valami nem stimmel, újraírjuk. A relativitás elmélet nem megszüntette Newton fizikáját, hanem finomította, kiterjesztette. A kontinensvándorlás elmélete nem megtagadta az addigi földtudományokat, hanem megmagyarázta az addig zavaros jelenségeket. Minden új adat esély a fejlődésre, és nem veszély, mint egy dogmára épülő rendszerben. Ezzel szemben a vallás, legyen szó akár Bibliáról, Koránról, vagy más szent szövegről, nem falszifikálható. Ha azt mondja, hogy egy próféta beszélt az égiekkel, azt nem lehet tesztelni. Nem lehet bemenni a laborba és megismételni a jelenséget. Ha kétség merül fel, a hívő nem az adatokat vizsgálja meg újra, hanem a hitet erősíti. Ez egy zárt rendszer, amiben a kétség nem javítás, hanem kételj. A tudományban a kételj maga a motor. Van még egy kulcsfogalom, előrejelzés. A tudomány nem csak magyaráz, hanem előre is jelez. Ha ezt és ezt csinálod, akkor ez fog történni. És ha nem az történik, akkor az elmélet hibás. Gondoljunk a napfogyatkozásra. Nem csak, hogy megjósoljuk, mikor és hol lesz, de azt is, milyen mértékben sötétedik el az ég, hány másodpercig tart, és hol kell állnod, hogy pont lásd. És lőn, így is lesz. Ez nem hit kérdése, ez mérésekkel, modellekkel, logikával megépített tudás. A vallás ezzel szemben visszafelé működik. Történik valami, mondjuk egy földrengés, betegség vagy gyógyulás, és aztán jön a magyarázat. Ez Isten akarata volt. A baj ezzel az, hogy mindenre alkalmazható. Ha esik az eső, akkor az isteni jel. Ha nem esik, az is. Ha gyógyul valaki, az is. Ha meghal, az is. Egy ilyen rendszer nem tévedhet, de épp ezért sosem bizonyítható. A tudomány esendő. Néha téved, néha újraírja magát. Néha egymásnak ellentmondó elméletek versengenek, míg az egyik győz. De épp ez az erőssége. Ezért működik. Ezért tud repülőt építeni, rágyógyszert fejleszteni, és műholdat irányítani a Szaturnusz holdjára. Szóval, ha legközelebb valaki azt mondja, hogy a tudomány is csak egy vallás, kérdezd meg tőle, tényleg? Akkor te melyik vallással próbáltad kiszámolni az időjárást, vagy modellezni a klímaváltozást? A válasz valószínűleg semmelyikkel. Na ugye, miért nem dogma az, amit a tudomány állít? Ha a tudomány is csak egy másik fajta hiedelemrendszer, akkor miért kockáztatná bárki a karrierjét azzal, hogy megcáfolja az eddigi elméleteket? Ez az egyik legérdekesebb pont, ahol a közvélekedés gyakran elcsúszik. Mert hát valóban, amikor egy tankönyv kijelent valamit, mondjuk azt, hogy a fény részecske és hullám is egyszerre, az első reakció az lehet, mi van? Ez így biztos, mint ahogy a nap felkel, de itt jön a csavar. A tudomány soha nem mondja azt, hogy örökre biztos. A tudomány nem kőbevés, hanem ceruzával ír, radírral a másik kézben. Sokan gondolják úgy, hogy a tudomány kijelentései épp olyan megkérdőjelezhetetlenek, mint a dogmák. De ez félreértés. A tudomány kijelentései mindig ideiglenesek.
Nem azért, mert bizonytalanok, hanem mert a rendszer úgy van felépítve, hogy ha bármikor jön jobb adat, új mérés vagy meglepő eredmény, akkor azt a régivel szembesíti, és ha kell, lecseréli. Vegyünk egy példát. A heliocentrikus világkép, vagyis hogy a Föld kering a nap körül. Ma már ez triviálisnak tűnik, de amikor Kopernikus és később Galilei előállt ezzel, az akkori vallási hatóságok dogmává tették az ellenkezőjét. A Biblia szerint a Föld mozdulatlan, pont, és ez nem tárgyalási alap. A tudomány viszont azt mondta, nézzük meg, mi látszik a távcsőben. És ott bizony a Jupiter holdjai körbe-körbe mozogtak, nem pedig a Föld körül. A mai fizika sem más. A kvantumelmélet például nem azt mondja, hogy ez biztosan így van, hanem azt, ezzel a modellel eddig minden kísérletet sikerült pontosan előrejelezni. De ha holnap valami mást mérünk, újra kell gondolni. A tudományos állítások tehát nem dogmák, hanem mintahipotézisek. Ez nem csak szóhasználat, ez egy óriási különbség. Egy dogma definíció szerint nem lehet megkérdőjelezni. Aki megpróbálja, az eretnek. A tudományban viszont az eretnek lehet holnap Nobel-díjas, ha igaza van. Ez a különbség nem esztétikai, hanem funkcionális. Nem a díszlet más, hanem az egész játékszabály. És akkor jöjjön a másik félreértés, a konszenzus. Gyakran hallani, hogy a tudomány is csak konszenzuson alapul, mintha az nem volna más, mint szavazás. De ez is félreértés. A tudományos konszenzus nem abból születik, hogy már pedig mi mostantól így hisszük, hanem abból, hogy egy állítás átmegy a világ összes laborjának tesztjén. Nem érdekel senkit, hogy mi a vallásod, politikai nézeted vagy bőrszíned. Ha leméred a víz forráspontját normál légköri nyomáson, 99,99% eséllyel 100 fokot kapsz, mert így működik a rendszer, mert ellenőrizhető. És itt jön az egyik legfontosabb. A tudomány nem személyhez kötött autoritás alapján működik. Ha egy híres professzor mond valami butaságot, és egy ismeretlen doktorandusz megcáfolja azt egy jobb modellel, és az új modell működik, akkor előbb-utóbb a tudomány az új modellt fogja használni. Nem a név számít, hanem az eredmény. Ezzel szemben egy vallási dogmát az határoz meg, hogy ki mondta ki és milyen pozícióban. A próféta, az egyházfő, az ősatya. Az autoritás maga a garancia, nem az ellenőrizhetőség, nem a logika, nem a kísérlet. És itt válik el teljesen a két világ. Szóval, amikor legközelebb valaki azt mondja, a tudományos dogmákat gyárt, gondolj erre. A tudomány minden nap kész eldobni a szent könyvét, ha az új mérés azt követeli. Ez nem gyengeség, ez a valódi erő. Mi a baj azzal, ha a tudományt új vallásnak hívjuk? Hiszen jól hangzik, nem? A tudomány is hisz valamiben. Vannak papjai, templomai, szertartásai, labor, konferencia, peer review. Ugyan mi különbség van akkor? Kezdjük azzal, hogy a szóhasználatnak súlya van. Ha valamit vallásnak nevezel, azzal már eleve egy csomó előfeltevést rögzítesz. Hogy nem bizonyítható, hogy az igazságot nem keresni kell, hanem elfogadni, és hogy kételkedni nemhogy nem érdemes, de kifejezetten káros. Ezzel szemben a tudomány pont az a rendszer, ahol a kételkedés a fő hajtóerő. Ha ezt elmosod, tönkreteszed a jelentésbeli különbséget, és vele együtt azokat az eszközöket is, amelyek a tudományt a haladás legfontosabb motorjává tették. De van itt valami még fontosabb is. Ez a tudomány új vallás érvelés valójában retorikai csapda. Nem azért mondják, mert valóban azt gondolják, hogy Newton vagy Einstein valamilyen hitújító, hanem azért, hogy aláássák a tudományos állítások érvényességét. Ha a tudomány is csak egy hitrendszer, akkor bármely másik hitrendszerrel egy szintre kerül. Így lesz a klímaváltozás modellje csak egy nézet, és így lesz az evolúcióból csak egy elmélet. Mint Noé bárkája, csak hogy ez egy csúsztatás és nagyon veszélyes. Ez a gondolatmenet relativizálja a valóságot. Mintha azt mondanánk,
minden nézőpont egyformán érvényes. Igen, de csak akkor, ha kérdésként nézed, nem válaszként. Egy elmélet nem attól lesz jobb, mert szebb történet, hanem mert jobban működik. A földlapos és teknősök tartják. Ez is egy nézőpont. De ha az alapján építesz űrszondát, az el sem indul. Ha Einstein relativitás elmélete alapján, akkor meg eltalálja a Plutót. A kettő nem egyenrangú. Az egyik működik, a másik mese. A tudomány vallás érv másik csapdája, hogy megpróbálja meggyőződéssé tenni az objektív tudást. Azt sugallja, neked van a tudományod, nekem meg a hitem. Egyikünk se tudja biztosan. Ez rendkívül csábító gondolat, mert egyenlőségjelet tesz az ismeret és a vélemény közé. De ez a társadalmi párbeszéd megmérgezése. Ha a tudományt is csak hitrendszerként kezeljük, akkor a kórházi kezeléstől a közlekedési lámpákig minden csak hiedelem kérdése lesz. És ott tartunk, hogy a gravitáció csak akkor vonz, ha hiszel benne. Hát, sok szerencsét a lépcsőn. Szóval, amikor azt mondják, hogy a tudomány is csak egy új vallás, az nem egy ártatlan költői kép. Az egy gondolkodásbeli csúsztatás, ami a kritikai gondolkodásra veszélyes. Olyan, mintha azt mondanánk, a fű is zöld, a mérgező vegyszer is zöld. Akkor ugyanaz. Nem. Egyik megnő, a másik megöl. Ráadásul ez a fajta retorika lehúzza a tudományt az irracionalitás szintjére, ahelyett, hogy a másik oldalt emelné az észszerűség felé. És ezzel nem csak a tudományos ismeretterjesztést nehezítjük meg, hanem a társadalom közös valóságképét is szétverjük. Mert ha semmiben sem bízhatunk meg, sem az orvosban, sem a fizikusban, sem a tanárban, akkor előbb-utóbb csak a saját hiedelmeink maradnak. És azokból falat nem lehet építeni, csak illúziót. Ezért fontos, hogy világosan különbséget tegyünk a tudomány és a hitrendszerek között. Nem azért, mert az egyik jó, a másik rossz, hanem mert más céljuk van, más módszereik és más igazságfogalmuk. A tudomány nem akar hinni, tudni akar, és ez ég és föld, szó szerint. Mit értünk azon, hogy a vallás nem cáfolható? Ha valaki azt mondja, Isten akarta így, akkor mit lehet erre válaszolni? Mit lehet megkérdezni? Hogyan lehet egyáltalán tesztelni? Itt jutunk el a tudomány és vallás közötti talán legfontosabb választóvonalhoz, a cáfolhatóság kérdéséhez. Vagy más szóval, mit jelent az, hogy egy állítás megvizsgálható, ellenőrizhető, és ha kell, el is vethető? A tudomány minden állításán ott lóg egy képzeletbeli, ha nem működik, törölt ki felirat. Ez nem gyengeség, ez garancia, mert ami valóban működik, annak semmilyen cáfolat nem fog ártani. De ha mégis megdől, akkor jobb helyette valami más, pontosabb, erősebb modellt építeni. Ezzel szemben a vallás állításai, legyenek bármilyen szépen megfogalmazottak, vagy morálisan felemelőek, nem tesztelhetők ugyanígy. Nem tudsz elvégezni egy kísérletet, amely megerősíti vagy megcáfolja, hogy az imáidat egy isteni entitás hallja-e. Nem tudod bemérni, mekkora a mennyország sugarú köre, vagy milyen hullámhosszon rezeg az isteni kegyelem. Ezek nem falszifikálható állítások, és épp ezért nem is tartoznak a tudomány hatáskörébe. A baj ott kezdődik, amikor vallási állításokat tudományos színezettel ruházunk fel, és azt várjuk el, hogy ugyanúgy kezeljük őket. Például az univerzum azért ilyen, mert Isten így akarta. Ezzel az a gond, hogy bármit tapasztalsz, galaxisokat, kvarkokat, vagy éppen zöldséges pultot a sarki boltban, ez az állítás mindig igaz marad. Nincs olyan adat, amivel ellent lehetne mondani neki. És ez tragikus, nem azért, mert rossz, hanem mert nem vitaképes. A tudományos állítások akkor erősek, ha képesek elesni. Gondoljunk csak a régi elméletekre, amiket idővel felülírtak. A flogiszton elmélet, az éter, a négy testnettana. A tudomány nem azért fejlődött, mert mindig igaza volt, hanem mert kiderült, ha nincs,
és volt elég alázata ahhoz, hogy beismerje, majd tovább lépjen. A vallás ezzel szemben nem lép tovább, nem is tud, mert a szent szövegek nem verziózódnak, nem frissülnek. A Biblia, a Korán, hogy a Tóra szövege évszázadok, sőt évezredek óta ugyanaz. Legfeljebb az értelmezés változik, és olyankor gyakran nem kis belső harc árán. De maga a tartalom érinthetetlen, mert isteni eredetű. Ez egy zárt rendszer. Egy hívő mondhatja, Isten létezik. Ha megkérdezed, hogyan tudhatnánk ezt biztosan? A válasz, mert érzem. Vagy mert így tanultam. Vagy mert a Szentkönyv így mondja. Ezzel szemben, ha egy tudós azt mondja, a fénysebessége vákuumban 300 000 km/másodpercenként, akkor te bármikor foghatsz egy mérőműszert, és megpróbálhatod megcáfolni. És ha sikerül, gratulálok, forradalmat csináltál. Na, próbáld meg ugyanezt egy dogmával. És itt jön a lényeg. Nem baj, ha egy vallási állítás nem cáfolható, de ne tegyük úgy, mintha tudományos lenne. Mert amint elkezdjük tudományosként kezelni, abban a pillanatban elveszíti a védelmét, és ki kell állnia a próbát. De mivel nem tud, csak visszavonul a ködbe, az ezt ember úgy sem értheti meg retorikai mencsvárába. Tudod, mi a tudomány igazi bátorsága? Hogy nem menekül a nem tudásba. Ha valamit nem ért, azt nem misztifikálja, hanem odatűzi a táblára. Kérdés. A vallás viszont a nem tudásra sokszor válaszként tekint, és azt mondja, az isteni titok. És ez rendben van, egészen addig, amíg nem próbálja kiváltani a mérést, a logikát, a tesztelhetőséget. A tudomány kérdez, a vallás válaszol, de attól még, hogy valaki mond valamit, az nem válik automatikusan igazsággá. Mert igazság csak akkor lesz belőle, ha ellenáll a cáfolat próbájának. És ettől lesz az egyik rendszer vizsgálható, a másik meg csak elhihető. Miért érezzük mégis néha hittételnek a tudományt? Ha ennyire nyitott, kísérletre épülő és önkorrekcióra képes, akkor miért van az, hogy a laikusok gyakran mégis szentírásként tekintenek rá? Ez egy kellemetlen, de őszintén fontos kérdés, és a válasz nem a tudomány módszertanában rejlik, hanem az emberi kommunikáció hibáiban. A tudomány ugyanis önmagában nem hivalkodik, nem állítja magáról, hogy örök igazságot közöl. Ez a kép akkor kezd torzulni, amikor a tudományos ismeretterjesztés leegyszerűsített, túl magabiztos vagy épp rideg formában jelenik meg, főleg a médiában. Képzeld el, egy tudós azt mondja, a modellünk jelenleg azt mutatja, hogy a hírportál meg ezt írja másnap reggel, tudósok kimutatták, hogy a különbség óriási. Az első állítás feltételes, alázatos és nyitva hagyja a lehetőséget a változásra. A második viszont úgy hangzik, mint egy megkérdőjelezhetetlen ítélet. És innen már csak egy lépés, hogy valaki azt mondja, na ugye, ez is csak dogma. De ez van még valami. A tudomány tényleg igényel beavatottságot. Bonyolult nyelvezete van, sok év tanulás kell, hogy valaki egyáltalán értsen egy szakmai cikket. Így aztán sokan, teljesen jogosan másokra kell, hogy hagyatkozzanak. Egy orvosban bízunk, amikor gyógyszert ír fel. Egy mérnökben, amikor megtervez egy hidat. Egy asztrofizikusban, amikor elmagyarázza, miért gyorsul a világegyetem tágulása. És itt jön a kulcs, a bizalom, amikor egy laikus nem tudja ellenőrizni az állítást, de elfogadja, mert az adott személy, közösség vagy intézmény hitelesnek tűnik, az kívülről nézve nagyon hasonlít a hitre. Csak hogy belülről nézve óriási különbség van. Ugyanis a tudományos bizalom visszavezethető a módszertanra és az eredményekre, nem csak az arcokra. Ha két kutató külön országban, más laborban, más nyelven ugyanazt méri, akkor az nem tekintélybe vetett hit, hanem interszubjektív igazolás. Na de néha valóban torzul a kép. Amikor egyes tudósok vagy ismeretterjesztők tekintélyként viselkednek, nem magyaráznak, hanem kijelentenek, nem kérdeznek, hanem utasítanak, akkor óhatatlanul úgy tűnik,
Itt is valamilyen fentről jövő igazságról van szó. És ez káros. Ez az, amikor a tudomány kommunikációja vallásos tónusba csúszik. Nem maga a tudomány. Ráadásul a modern világ gyors változásai, a klímaválság, járványok, mesterséges intelligencia térnyerése. Mind olyan területek, ahol az emberek szeretnének egyszerű, végleges válaszokat. De a tudomány nem ezt adja. A tudomány így válaszol, valószínűleg, az adatok jelenlegi állása szerint. További vizsgálat szükséges. És ez sokaknak frusztráló, mert az ember lelke szereti a biztonságot, és a tudomány ehelyett csak még több kérdést ad. De épp ez a szép benne, mert amikor nem kijelenti az igazságot, hanem meghív a keresésére, akkor nem egy dogmarendszert épít, hanem egy kíváncsi közösséget. Egy olyan világot, ahol hibázni lehet, és javítani is lehet. Azt is érdemes belátni, nem mindenki tudományellenes, aki kétségeket fogalmaz meg. A szkepszis a tudomány része. Az én mást olvastam erről mondat önmagában nem bűn, csak akkor, ha nem párosul kérdéssel vagy nyitottsággal. Ha inkább dühből, mint kíváncsiságból születik. Szóval amikor valaki azt mondja, a tudomány is csak egy hitrendszer, mert te sem tudod megmagyarázni, hogyan működik az mRNA-s vakcina. Válaszolhatjuk nyugodtan. Nem tudom, de bízom benne, mert azok, akik értenek hozzá, nyilvános, visszakövethető módon vizsgálják, tesztelik, és ha hibáznak, kijavítják. Ez nem hit, ez bizalom a folyamatban, nem az emberek tökéletességében. Mert a tudomány nem azt mondja, higgy bennem, mert igazam van. Azt mondja, nézd meg, mit mértem. És ha mást mérsz, győzd meg. Ennél szebb alapelve alig ha van egy közös valóságnak. Mit jelent az, hogy a tudomány tévedhet, és épp ez az erőssége? Miért nem ciki, ha a tudomány néha mellé fog? Miért nem szégyen, ha egy elmélet idővel elavul? Kezdjük egy őszinte mondattal. A tudomány sosem volt tévedhetetlen, de mindig tanulékony. És ez hatalmas különbség. Mert tévedni minden rendszer tud. A kérdés nem az, hogy elkövet-e hibát, hanem hogy hogyan viszonyul a hibához. A vallásban a tévedés tabu. A politikában gyakran kínos. A tudományban ott a tévedés a legtermékenyebb pillanat. Gondolj bele, milyen lenne egy világ, ahol az első ötleted után már nem szabadna mást mondanod. A föld lapos. Kész. Innentől ez a hivatalos álláspont. Nincs több kérdés, nincs új mérés, nincs revízió. Csak ismétlés, újramagyarázás. És ha kell, átvitt értelemben való értelmezés. Ugye, hogy abszurd? Ezzel szemben nézd meg, mi történt, amikor a föld középpontú világkép kezdett meginogni. Először csak furcsán mozgott a Mars az égen, aztán jött Kopernikus, majd Galilei, aki a távcsövével olyan dolgokat látott, amik nem illettek a régi rendszerbe. A tudomány nem gyújtott mágiát, hanem új modellt épített. Ugyanezt történt Newton és Einstein esetében. Newton csodálatos modellt adott a gravitációra, de 100 év múlva jött Einstein, és azt mondta, ez egy nagyon jó közelítés, de néhány dologra nem ad választ. És mit csinált a tudományos közösség? Elutasította? Lehülyézte? Nem. Lemérték, megnézték, működik-e. És amikor az új elmélet pontosabbnak bizonyult, átvették, mert nem az számít, ki mondja, hanem hogy igaz-e. A tudomány története tele van ilyen tévedésekkel, amelyek lépcsőfokokká váltak. A phlogiston elmélet, ami szerint a dolgok ébésekor egy láthatatlan anyag, a phlogiston szabadul fel, ma már nevetségesnek tűnik. De a korábban ez volt a legjobb próbálkozás, és elvezetett ahhoz, hogy megértsük az oxigént és az égés kémiai természetét. Nem szégyen volt, hanem szükséges állomás. A tévedés tehát nem a vég, hanem a kezdete valami jobbnak. Ez olyan, mint amikor rajzolsz valamit, és aztán radírozol. Nem azért, mert kudarc volt,
hanem mert jobb ötletet támadt. A radír nem bűnbak, hanem az alkotás eszköze. Sokan mondják, a tudomány is már hányszor tévedett. Persze, ez olyan, mintha azt mondanád, ez az ember már hányszor elesett, amikor járni tanult, biztos sosem fog tudni lépni. De épp az esések tették képessé arra, hogy stabilan járjon, és néha futni, néha repülni. És van itt még valami, a tudomány sosem mondja, hogy most már kész van. Nincs olyan, hogy utolsó válasz. Még az univerzum eredete, a téridő szerkezete, vagy a tudat működése is nyitott kérdés. És ettől nem lesz kevésbé hiteles. Sőt, a tudomány méltósága épp abban rejlik, hogy elbírja a kérdéseket, nem fut el előlük. Ha tehát valaki azt mondja, a tudomány is szokott tévedni, a legjobb válasz igen, és pont ezért halad előre. A világ nem fekete-fehér, a kvantummechanika sem igaz vagy hamis, hanem lehető legjobb modell arra, amit eddig megértettünk. A vallásban a tévedés válság, a tudományban lehetőség, és ez mindent elmond arról, miért nem lehet a kettőt egy kategóriába sorolni. Egyik hirdeti, másik vizsgálja. Egyik zár, a másik nyit. Egyik kijelent, a másik kérdez. És az utóbbi az, ami miatt ma beszélhetsz okostelefonon, utazhatsz repülőn, és hallgathatod ezt a podcastot, mert valaki egyszer elmert szúrni valamit, és javított rajta. Miért fontos a tisztánlátás, és mit leszíthetünk, ha összemossuk a tudományt a hittel? Mi baj származhat abból, ha valaki úgy gondolja, hogy a tudománynak is csak úgy hiszünk, mint egy vallásnak? Elvégre ártalmatlan gondolatnak tűnik, vagy mégsem? Valójában ez az összemosás nem pusztán egy filozófiai játszma, hanem nagyon is gyakorlati, súlyos következményekkel járhat. Azzal, hogy a tudományt a hit fogalmaival ruházzuk fel, aláássuk a valóság kollektív, közösen ellenőrizhető alapját. Az pedig nem csak elvont kockázat, hanem a társadalmi stabilitás egyik alappillérét gyengíti meg. Mert ha a tudomány csak egy vélemény, akkor a klímaváltozás is csak nézet kérdése. Akkor az oltás, a gyógyszerek, az evolúció, a genetikai öröklődés, a földtani időskálák, a járványterjedési modellek mind ugyanúgy elhihetők vagy elutasíthatók, mint egy tetszőleges vallási tanítás. És ha így kezdünk gondolkodni, akkor a tudás helyére ízlés, a tapasztalat helyére érzés, a mérés helyére meggyőződés kerül. Ez nem a kritikus gondolkodás diadala, hanem a relativizmus csapdája. És ez a csapda nem csak az egyénnek veszélyes, hanem az egész közösségnek. Amint például a járvány idején láttuk, ha az emberek nem hisznek a virológiában, nem viselnek maszkot, nem oltatják be magukat, a következmény nem hitvita lesz, hanem valós emberéletek elvesztése. És itt fontos tisztázni valamit. A tudomány és a hit nem ellenségek, csak külön területek. A vallás válaszokat keres arra, hogyan éljünk, mi a cél, mit kezdjünk a halállal. A tudomány azt vizsgálja, mi van, hogyan működik, milyen törvényszerűségek írják le a valóságot. És ha elkezdjük az egyiket a másik helyet használni, például ha egy szent szöveg alapján próbáljuk modellezni a földrengéseket, az nem mélyebb megértéshez, hanem tudatlansághoz és veszélyhez vezet. Ezért is káros, ha a tudományt új vallásként kezeljük. Nem csak azért, mert torzítjuk a jelentését, hanem mert elveszítjük vele az egyik legfontosabb eszközünket a világ megértéséhez és alakításához. A tudomány nem tökéletes, de nem is annak szánták. Nem végső igazságokat kínál, hanem működő modelleket, amelyek a valóság próbatételeit túlélték. És ami még fontosabb, a tudomány nem kér áhítatot, csak figyelmet. Nem követeli meg, hogy térden állva fogadd, amit mond, de azt igen, hogy értsd meg, hogyan jutott el odáig. A vallás lényege az elfogadás, a tudományé a vizsgálat. Egyik a hitre, másik a kételyre épít. És ezek más szerepet töltenek be az ember életében.
Képzeljük el, hogy egy fiatal diák egy napon eldönti, kutató lesz. Érdekli az univerzum születése, az idő miben léte, a tudat természete. Ha azt mondjuk neki, ugyan már a tudomány is csak egyfajta vallás, akkor azt is mondjuk, nincs különbség gondolkodni vagy hinni. Ez pedig nem csak hamis, de méltatlan is ahhoz a szellemi örökséghez, amit több évszázadnyi kíváncsiság, bátorság és kísérlet épített fel. Mert a tudomány nem azért szánt, mert tévedhetetlen, hanem azért, mert bármikor kész újra gondolni magát, és ettől olyan emberi, ettől olyan élő, és ettől válik az egyik legnagyobb szövetségesünké, nem a hit ellen, hanem az igazság keresésében. Ezért fontos, hogy ne keverjük össze azt, ami kérdez, azzal, ami kijelent. Ne mossuk egybe azt, ami tanul, azzal, ami hisz. Mert ha minden csak hitkérdés lesz, akkor végül nem marad más, csak hiedelem. És hiedelemből nem épül űrhajó. Hiedelemből nem gyógyul rákos beteg. És hiedelemből nem születik meg a válasz arra a legősibb kérdésre, mi ez az egész, és mit kezdjünk vele. A válasz nem a hit ellenében jön, hanem a kérdezés melletti bátorságban. És ez a tudomány igazi arca. Köszönöm, hogy ma is velem voltál, és végighallgattad ezt a, talán néha kényelmetlen, de annál fontosabb témát. Remélem, sikerült közelebb hoznom hozzád azt a gondolatot, hogy a tudomány nem hitkérdés, hanem közös próbálkozásunk arra, hogy minél pontosabban megértsük a világot, amiben élünk. És ez a próbálkozás csak akkor működik igazán, ha közösen gondolkodunk róla. Írd meg a véleményed, kérdésed, akár egyetértesz, akár nem. A kommentekben mindig van hely a nyitott, értelmes párbeszédre. Én ott leszek, olvasom, válaszolok, és tanulok belőle én is. Ha úgy érzed, értéket kapsz itt, fontold meg a csatornatagságot is. Ezzel nem csak támogatod a munkámat, hanem része lehetsz egy közösségnek, amelyiknek fontos a kíváncsiság, a tudás és az érthető gondolkodás. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesülni az új videómukról is, nyomd meg azt a kis harangot is. Tudod, azt a sarkodban lapuló halk kis hangjelző ikont. És ha még nem láttad a többi anyagot a csatornán, nézz körül bátran. Biztos vagyok benne, hogy találsz még valamit, ami megmozgatja a gondolataidat. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.